Mondjál valamit? 50, Jó. jobb 2 tempó. Ilyen nagyon furcsa, én alig hallok. Hát most, jó. Tudom, neked kell, persze, csak Ja. mondom. Na, okosan, csúcsú. Hát, 15. 10. Látod az órát? igen. 5, 4, 3, 2, 1, és elmentünk. 25-re jön a jobb 2 tempó, 50-re balon, jobb 4 úton. Itt a jobb 2 tempó, 50-re balon, jobb 4 úton. Jobb 4 úton, abból jön a bal 3 rövid úton. Jön a bal 3 rövid úton, bal 3 rövid az úton. És abból a sima jobb tempó a vége mehet majd ki. Sima jobb tempó vége mehet ki, és 50 jobb 2 tempót ő a faluból, és 100 sima balba már majd lever, és jön a bal 3 rövid úton. Sima balba itt lever, és jön a bal 3 rövid úton. És itt a bal 3 rövid úton. Abból majd sima bal, és jobb 3 erős sodor, jobb 3 sodor erős, ból sima bal úton. Sima bal úton és 50, sima bal bukkan rajta, sima jobb, sima bal bukkan rajta, sima jobb, mehet 200, megy a 200, megy a 200, sima bal a fékút lever és jobb 4 sodorhat. Jobb 4 a fékút lever és jobb 4 sodorhat. 150-et átmész, sima jobb és bal 5 az eleje sodor, ez jó erős. Bal 5 az eleje fog sodorni. És abból majd egy sima jobb. És abból egy sima jobb szoros. 50 bukkan. 50 bukkan, 30 a sima jobb tő, bukkan bal 23 útonból sima jobb úton. Tehát bukkan 30 itt a sima jobb tő, és bukkan bal 23 útonból sima jobb úton. Itt a sima jobb úton, és 1000 lefele gyerünk. 1000 le a hidig, onnan 150, és bal 23. Tehát itt az 1000 a hidig, onnan 150, és bal 23. 23 itt az alja. 23 és 50, és 50, a jobb 3 erős, a jobb 3 az erős, rajta sima bal. Ez is lehet, hogy sodor majd. Jobb 3 erős, és rajta sima bal. Rajta sima balból bal 2 hosszú tempó bukkan, bal 2 hosszú tempó bukkan, majd 30, bal 23 az elágba az úton. Bal 23 az elágba az úton, 75, 75, 75-re jobb 2 tőtempó, jobb 2 tőtempó, sima bal vége bukkan tempó, sima bal vége bukkan tempó 100, a sima bal szoros és 25-re jobb 23 stabil a hidas. A sima bal szoros és 25, jobb 23 stabil a hidas. Jobb 23 stabil a hidas után 75, bukkanon a bal 2 hosszú tempó, mehet 200. Bal 2 hosszú tempó és 200, sima bal vége bukkan tempó, bátran mehet, mert még 100 és jobb 3 az úton látni fogod. Innen még 100 és jobb 3 az úton, ez itt. Ez jobb 3 az úton, és 50. És 50-re bal 2 tempó, bal 2 tempó, 25-re bal 2 tempó, ez az egyíves. Bal 2 tempó egyív, onnan még 300-at átmész, és a sima jobban van a lassító, figyelj. Sima jobban a lassító. Majd onnan jön 50-re egy bal 2 szigorúan az úton. Mert hosszú volt. Nem baj. Bal 2 szigorúan úton, 75 sima jobbból sima bal szoros az oszlophoz. Az a bal 2 szigorú. 75 sima jobb, sima bal az oszlopra, és 50 sima bal, 50 busz megállós lassító. A busz megállóban lassító. Sima jobb, a bal 2 már majd fékes, mert jön a jobb 5. Jön a jobb 5 benne a faluban. A bal 2-nek a vége fékes, mert jobb 5 itt az emberek elé. Jobb 5. Ebből majd jön az 50, bal 3 az úton. Bal 3 az úton pluszos, és 50 sima jobb az úton. Ez bal 3 az úton. 50 sima jobb az úton, bal 2 bukkan az úton. Bal 2 bukkan az úton. Majd 50 le bal 23 nyit úton. Figyelsz, bal 23 nyit. 23, nehogy megtúrja. 150 le. 150 le. Jobb 34 úton cikis. Jobb 34 úton cikis, és 50-re jobb 2 tő. Ez a jobb 34 az alja, és 50 jobb 2 tő. 50-re jobb 2 tő, 75 sima bal, és a sima jobb a karikás lassú. Tehát itt a jobb 2 tő, 75 sima bal, a sima jobb karikás lassúból bal 2 szoros. Ez a bal, sima bal, sima jobb karikás lassú. Hát átmegy, bal 2 szoros sima jobb, és 75-re lassító. Ez sima jobb, és 75-re lassító.
150 lesz mögötte, 150 lesz mögötte, és a 150 végén egy bal 3 nyit, a vége gyorsít, mert 500. Tehát bal 3-nak a vége nyit, és a vége legyen gyors, mert 500. És megint lassító. Kijössz a lassítóból. 50 sima jobbból jön a jobb 2 az úton. 50 sima jobbból jobb 2 úton, bal 3 stabil karikás patkás. Sima jobbból a jobb 2 úton, és itt van korán a bal 3 stabil patkás, karikás. Rajta jobb 2 tő, rajta jobb 2 tő, 75-re jobb 2 útonból sima bal szoros rút. Ez jobb 2 úton van. Igen, 75, vagy rajta sima bal szoros rút, 50 bal 2 stabil dob, itt a sima bal szoros bal 2 stabil dob, és a 300 majd rút, a 300 majd rút, a 300 vége jobb 2 úton megy, jobb 2 úton megy, és 300-ra lassító. Ez a jobb 2 az úton megy, és 300-ra lassító. Itt a jobb 2 és az 300-ra lassítóig. Lassítóból majd kijössz, megy a jobb 23 tempós, megy a jobb 23 tempós, rajta sima bal hosszú-hosszú úton, ez tempós, sima bal hosszú-hosszú úton, és 150 a hídig, ez hosszú-hosszú úton, 150 a hídig, onnan egy nagyon hosszú sima jobb, onnan egy nagyon hosszú sima jobb, majd 25-re jobb 2 tő, és sima bal 10-re lassító. Ez a nagyon hosszú sima jobb, és a jobb 2 tő itt, és sima bal 10-re a lassító. Itt már fék, mert itt a lassító. 25 és majd bal 3, 25 és bal 3-as, és onnan 100-ra cél, nem kurjuk el a célkanyart, itt a bal 3, és onnan majd 100-ra cél. 100 és cél. Ez nem volt olyan rossz. Nem? Hát nekem tetszett. Neked is. Akkor már ne szerénkedj. Jó, majd az idő megmutatja, Jó, de akkor is te